Emma Thompson, Jim káprázatos karácsonya. Ő itt Jim. Jim egy kutya. Az a véleményed, hogy ezt teljesen fölösleges elmondani róla? Hát ebben tévedsz. Jimet ugyanis nem egyszer nézték már régi felmosórongynak, hernyónak, szőrös gombának. Jim nem volt valami előkelő állat. A bal lábán kopasz folt égtelenkedett, a füle csálén lógott, enyhe vadhússzagot árasztott, és alig látott reumás szemével. De a nem túl előnyös kinézete ellenére Jim, hát nem elképesztő, London egyik legelegánsabb kerületében lakott, egy óriási múzeumban. Hogy került oda, azt senki nem tudja pontosan. De állítólag egyszer, amikor az emberek már nem nézték jó szemmel, ha valaki kisgyerekekkel pucoltatta a kéményt, egy Josiah Gargle nevű vállalkozó szellemű kéményseprő kitalálta, hogy rákötözi Jimet a seprűje végére, és őt tuszkolja föl a kéménybe a szerencsétlen tanonc Ernie helyett, aki már túl nagyra nőtt a feladathoz. Egy nevezetes napon aztán, amikor épp egy nagy múzeum kéményeit tisztították, a zsinór, amivel Josiah a seprűhöz kötözte Jimet, elszakadt, és Jim megszökött. Néhány hosszú, kellemetlen percig a folytogató, füstös kürtők útvesztőjében rohangált, aztán hirtelen fenékkel előre kicsusszant a kéményből, és egy tágas kandallóban találta magát. Szerencsére, mivel nyár volt és nem égett a tűz, nem történt nagyobb baj, mint hogy egy jókora adag koromszált a szobában összegyűlt társaságra, valamint egy csomó szúrós díszbogáns ragadt Jim szőrébe. Egy bozontos, fehérhajú, pocakos úriember azt javasolta, hogy Jimet mossák meg, aztán hozzák vissza. Több menet utálatos víz alá merülés, szappanozás, sikálás és öblítés után Jimet, aki teljesen ugyanúgy nézett ki, mint előtte, visszavitték a szobába. A tetőtől talpig kormos, pocakos úrról kiderült, hogy nem más, mint Sir Henry Cole, a múzeum igazgatója. Amikor a színe elé vezették Josiah Gargle-t, a fiú bocsánatért esedezett és megígérte, hogy büntetésből jól megveri Jimet. Sir Henry, akit gyerekkorában sokat vertek az iskolában, visszautasította ezt a kedves ajánlatot, és kijelentette, hogy megtartja Jimet azzal a feltétellel, hogy Mr. Gargle soha többé nem veri meg sem Ernie-t, sem semmilyen másik embert vagy állatot. Attól a naptól fogva Jim lett a múzeumi kutya. Ez a múzeum valóságos építészeti csoda volt. Voltak benne széles utak, verandák, csarnokok, galériák, udvarok, balkonok, allék, utcák, pavilonok, folyosók, ablakközök, pagodák, fényűző lépcsők, boltívek, kupolák, tornyok, kertek, szökőkutak, korlátok, és 75 klotyó. Jim számára a múzeum volt az egész világ. Sir Henry jól táplált volt és kedves. Komplett saját hajkoronával büszkélkedhetett, Jim úgy vélte, hogy ennél jobb gazdit kívánni sem lehetne. Jim mindenhová követte Sir Henryt, és mivel a múzeumban folyton építettek valamit, ez azt jelentette, hogy ketten együtt napi több kilométert is megtettek. Sir Henrynek állandóan üzeneteket kellett küldenie a mesterembereinek, a mérnökeinek, a művészeinek, meg a fodrászainak, és rákapott, hogy Jimet használja postakutyaként. Jimnek, aki a kémények útvesztőjében töltött ifjú éveinek hála igen jól tájékozódott, nem esett nehezére mindenhova oda találni a számos épület között, útközben pedig gyakran meglátogatta a kedvenc jeleneteit, helyszíneit és szereplőit. Sok más kutya is volt a múzeumban, többnyire festékből. Jim kedvence egy barátságos, de szomorú képű kutya volt, aki egy festékpalettát és ecsetet tartó fiatalember lábánál ült. Jim gyakorta üldögélt a kép előtt, és ugatta a kutyát, míg nem a múzeum dolgozói panaszkodni kezdtek, és hívatták Sir Henryt. Hiába ugatsz, nem hal téged, mondta Sir Henry újra meg újra, de Jim nem volt hajlandó hinni neki. Annyira valóságosnak tűnt az a kutya. Jim biztos volt benne, hogy ha kitartóan próbálkozik, meghallja és játszani fog vele. Amikor Jim épp nem a festett kutyát ugatta, és nem üzeneteket kézbesített, átadta magát a kedvenc időtöltésének. Olvasott, méghozzá rengeteget. Szerette a színdarabokat, imádta a történelmi regényeket,
tiszteletteljes rettegéssel tekintett a versekre, oda volt az életrajzi művekért, falta a krimiket, borzongott a kísértett históriákon, habzsolta a regényeket, szenvedélyesen rajongott mindenért, ami az állatvilágról szólt, és úgy általában véve bármilyen formában a saját különbejáratú birodalmának tekintette az irodalmat. Csak egyetlen dolog zavarta. A fél szeme, amivel még jól látott, lassan kezdett elhomályosodni. A reumás szemének sosem vette hasznát, szóval már rég hozzászokott, hogy a mancsával letakarja és a másikkal olvasson. Eddig nem is volt semmi gond, de mostanra egyértelművé vált, hogy szemüvegre van szüksége, pontosabban egy fél szemüvegre. De mivel kutyaszemüveg nem létezik, Jim csak reménykedhetett, hogy a jó szemével látni fog, ameddig csak lehet. Egy nap, valamikor karácsony felé közeledve Sir Henry épp a legújabb építkezésen mászkált, és szokás szerint kis feljegyzéseket meg rajzokat készített a füzetébe, amikor egyszer csak egy csapat mesteremberrel találkozott, akik épp uzsonna szünetet tartottak. Sir Henry megtorpant és figyelni kezdte őket. Az építőmunkások olyan jól szórakoztak, cseverésztek, viccelődtek, hogy észre sem vették az igazgatót. Jim látta, hogy Sir Henry félrebiccenti a fejét. Ő is félrebiccentette a fejét, méghozzá ugyanabba az irányba, de semmi különöset nem látott. Sir Henry felfirkantott egy vázlatot a füzetébe, aztán a gondolataiba mélyedve visszavonult a dolgozószobájába, ahol sokáig rajzolgatott az asztalnál. Jimnek furdalta az oldalát a kíváncsiság. A gazdája, aki máskor mindig sürög-forog, mint a szélvész, most több mint egy órán át némán ült az asztalnál és csak rajzolt. Végül aztán Sir Henry Jimre nézett, szeme csillogott az alkotás örömétől. Na, Jim, mit szólsz ehhez? kérdezte. Megmutatta Jimnek, hogy mind dolgozott. A képen ugyanúgy ültek az emberek, mint az uzsonnázó munkások, de Sir Henry egy családot rajzolt a helyükbe. Egy anyát, egy apát, meg egy csapat gyereket. Mindenki boldogan nézett ki a képből, a kezében pohárral. A rajz alatt felirat: boldog karácsonyt és boldog új évet. Jim úgy vélte, az egész igazán művészi, és csak úgy árad belőle az ünnepi vidámság. Egyetértően vakkantott. Ugye? Igen, szerintem is, bólintott Sir Henry, és ha még valami kis apróságot ráírok a másik oldalára arról, hogy legyünk kedvesek azokkal, akik nálunk rosszabb helyzetben vannak, mit gondolsz? Elküldhetjük majd ajándékba a barátainknak? Jim a beleegyezése jeléül megnyalta Sir Henry kezét. Helyes, örülök, hogy egyetértesz, mondta Sir Henry, és a nadrágja szárába törölte a kezét. Ráírt valamit a rajz hátuljára, és odaadta Jimnek. Vidd el Horsleynak, és várd meg a választ. Jim keresztül ügetett az épületeken, és megkereste John Horsley irodáját. John Horsley festőművész volt, Jim jó néhányszor szaladt oda-vissza a két barát között, mire Sir Henry elégedett volt a végeredménnyel. Valahogy így nézett ki. Sir Henry egyre izgatottabb lett. Imádott postán küldeni mindenfélét, olyannyira, hogy feltalálta magának a Universal postaszolgálatot bélyegekkel meg minden. Csak hogy karácsonykor elárasztották a lapok, amiket szét kellett küldeni, irdatlan mennyiségű üzenetet kellett kézzel megírni, és mindenkinek ugyanazt kívánni: boldog karácsonyt. Arra gondolt, hogy egy karácsonyi üdvözlőlap, mert így nevezte el, amire rányomtatják a jó kívánságait, éppen olyan örömet okoz majd, ráadásul rengeteg időt és munkát spórol meg neki és Lady Cole-nak. Így tehát kinyomtatott 1000 példányt az új művéből, és felírt egy papírra mindenkit, akinek el akarta küldeni. Szerintem szeretni fogják, mondta Jimnek, amikor a nemrég befejezett büfé felé ügettek, hogy Sir Henry megígya a 7. kávéját, Jim pedig megreggelizze a vaníliapudingot. De ki kell találnunk, hogyan tegyük népszerűvé. Na, lássuk csak, ki a legnépszerűbb ember az országban? Jim úgy gondolta, hogy biztosan Sir Henry, és egy ugatással jelezte is a véleményét. Ó, de kedves vagy, Jim, öreg cimborám, mondta Sir Henry, aki majdnem ugyanolyan jó véleménnyel volt saját magáról, mint a kutyája. De nem, engem nem ismernek elegen. Nekünk olyas valaki kell, akit mindenki ismer. Egy pillanatra megállt egy portré előtt.
Viktória királynő, csapott a homlokára. Te jó ég, ez az! Elküldjük a karácsonyi üdvözlőlapot ő felségének, ő pedig majd mindenkinek elmeséli, hogy mit kapott. Sir Henry valósággal beleszédült az izgatottságba. Jim addig rohangált fel alá Sir Henry és John Horsley között a karácsonyi üdvözlőlap új változatával, míg egészen kimerült. Lefeküdt a gazdája lábához, ő pedig szeretetteljesen nézett le rá. Milyen rendes postakutya vagy, Jim, te jó ég, ez az! Csillant fel a szeme. Te fogod elvinni az üdvözlőlapot ő felségének, te, Jim! Jim kinyitotta a jó szemét, és hitetlenkedve bámult Sir Henryre. Igen, egy fogadban küldelek oda bársonypárnán ülve. Arannyakörv lesz a nyakadban, úgy viszed el a lapot Viktória királynőnek. Jimnek hirtelen minden fáradtsága elszállt, talpra ugrott. Ő, Jim, a kis korcskéményseprő, Anglia királynőjének színe elé járulhat. Annyira izgatott lett, hogy majdnem elájult. Amikor elérkezett a kézbesítés nagy napja, Jimnek el kellett tűrnie egy alapos mosdást, és 2 órát töltött Sir Henry fodrászánál is. Egészen elszörnyedt a végeredménytől, de semmi sem homályosíthatta el a borzongató örömöt, amit akkor érzett, amikor meglátta a kis hintót meg a rojtos bársonypárnát, ami csak rá várt. Sir Henry annyi intelemmel halmozta el a királyi család körüli viselkedés szabályairól, hogy még a jó szeme is könnybe lábadt. Végül csak annyit tudott megjegyezni, hogy nem szabad összenyálazni a borítékot. A karácsonyi üdvözlőlapot Jim mellé tették a hintóba, Jim pedig ráült a párnára. A fogad az Albertopolis utcáin kanyarogva a Buckingham palota felé tartott. Jimnek úgy dobogott és lebegett és szárnyalt a szíve, mint a papírsárkányok, amiket a Hyde Parkban szokott látni. A hintó begurult a kapun el az őrök mellett. Ugrabugráló mókáskedvű tömeg, a turisták és a bámészkodók kíváncsian lesték, vajon miféle előkelőség érkezik, és nagyon csodálkoztak, amikor látták, hogy egy bodorított szőrű kiskutya ül egy párnán. Végül a hintó megállt a bejárati oszlopcsarnok alatt. Jim a szájába vette a karácsonyi üdvözlőlapot, a fogával eltartotta a nyelvétől a borítékot. Egy inas nyitott ajtót, és fölkapta Jim párnáját. Jim rákacsintott, de nem kapott választ, amin eléggé csodálkozott, hiszen a múzeumban mindenki nagyon barátságos volt. De hát ez a Buckingham palota, gondolta, itt biztosan mások a szabályok. Az inas fölvitte egy puha, rubinvörös szőnyeggel fedett pompázatos lépcsőn, aztán át egy nagy csarnokon, ami tele volt fényes páncélokkal, aztán egy következő óriási termen, ahol festmények lógtak a falon, végül még egy csarnokon, ahol hatalmas, aranyozott bútorok álltak. A termekben inasok és őrök járkáltak, szalonkabátos urak vitték-hozták a papírokat, és mindannyian nagyon fontosnak látszottak. Egészen más világ volt. Jim csak ámult és bámult, miközben igyekezett megtartani az egyensúlyát a párnán. Az inas fiatal volt és fürgén járt. Végül beléptek egy szobába, ami tele volt gyerekkel. Egy csomó dada is volt, és Jim a sok ember között csak egy pillanattal később látta meg azt, amit aztán egész hátralévő életében nem felejtett el soha. A királynő, hiszen csak is ő lehetett az, egy apró, kerek koronás hölgy valószínűleg magára önthette a teáját, Albert herceg pedig, hiszen csak is ő lehetett az, a zsebkendőjével tisztogatta a foltot. Ez a jelenet annyira otthonos volt és annyira más, mint amire Jim számított, hogy hirtelen minden aggodalma elszállt, hiszen épp olyanok, mint a normális emberek. Jim egész testében fölengedett, csak a nyálát tartotta vissza. Pár pillanat múlva az inas ünnepélyesen a királynő lába elé helyezte Jimet, aztán hátralépett. Albert herceg mosolyogva szólalt meg. Hát ez meg mi? De olyan kiejtéssel, amilyet Jim még soha életében nem hallott. Ahogy Sir Henry okította, Jim fölállt, és foga közt a karácsonyi üdvözlőlappal óvatosan lelépett a párnáról. Először mélyen meghajolt, aztán fölemelkedett a hátsó lábára, és oda nyújtotta a lapot a királynőnek. Ő felsége nagy szeme még jobban elkerekedett. Nevetve vette ki Jim szájából a borítékot, és kinyitotta. Albert herceg elővett valamit a zsebéből, és a szeméhez illesztette. Egy monokli volt.
Akárcsak Jim, ő is rosszul látott az egyik szemével. Jim rábámult. Ez egy fél szemüveg. Pontosan erre van szüksége neki is. Muszáj megszereznie, annyira akarta, hogy a nyála is kicsordult. Az inas megsejthette, hogy mi járhat a fejében, és gondolkodás nélkül elpenderítette őt a hercegi lábak elől. Gyertek, nézzétek meg ezt a csodálatos képet, gyerekek! Kiáltotta a királynő, mire az összes dada, totyogó kicsi, gyerek és kisbaba odasereglett köré. Albert herceg kivette az egyik babát a dadája kezéből. Gyere, nézd csak meg ezt a karácsonyi üdvözlőlapot, mondta, de a babát sokkal jobban érdekelte a monokli. Rögtön le is kapta a herceg arcáról, és a szájába dugta. Jim féltékenyen figyelte a monokli útját, és amikor látta, hogy a herceg kiveszi a baba kövér kis mancsából és leteszi egy kis asztalra, a torkában dobogott a szíve. Jim eloldalgott a család mellett, és az asztal felé vette az irányt. Kicsi asztal volt, de nagyon magas. Sóvárogva nézte a fél szemüveget. Talán ha ugrana egyet. Hirtelen halkmorgás hallatszott. A kis asztal túloldalán kövér korgi feküdt, és megvetően bámulta Jimet. Szia! Köszönt Jim, és a fejében egymást kergették a gondolatok. Te meg mi vagy, fiacskám? Kérdezte folytott hangon a korgi. Valami ünnepi csemege? Na és téged mivel etetnek, te malac? Horkantott Jim. He? Morgott az öreg, elkényeztetett kutya. Lefogadom, hogy az ajtóig sem tudsz elmenni a saját lábadon. Csúfolódott Jim. A korgi dühösen feltápászkodott, és Jimre támadt az asztalka lábai között. Az asztal felborult. Jim könnyedén kicselezte a pocakos kutyát, és röptében elkapta a monoklit. Jó erősen a foga közé szorította, és kiszaladt a szobából. Az öreg korgi ugatott, a gyerekek nevetve nézték, ahogy kiskedvencük elkergeti a jól fésült vendéget. Jim végigrohant a 3 csarnokon, el az aranyozott bútorok, az olajfestmények és a páncélok mellett. Elszlalomozott az őrök lába között, aztán ki egyenesen a nyitott fogatkapun az utca túloldalára. Végig szaladt a Palmallon, lihegve ért a Hyde Parkba, ott ügetésbe váltott. Ismerte Londont, ismerte Albertopoliszt, így hát nyelve alatt a monoklival szépen hazacaplatott.